Megszülettél, nevelkedtél, itt hagyod majd, ha elmentél. De az kérdés, hogyan éled, helyesnek melyik utat véled? A tudás fontos, mert megtaníthat, hogy azt is átlásd, mi elvakíthat. Figyeld, hogy mit súg a szíved, ha helyén van, majd megsegíted. Rajta rá, merre mész, gyerünk, válasz. Benned és tetteidben a válasz, hogy a helyes úton ér célba. Mondd, mennyi arcot válasz.